Gyere csak ide, mesélek egy kis történetet. Egy olyan fogásról, amely sosem hagy cserben téged. Tör egy tojást, verj habot, hogy simára menj. A konyhában találd meg a ritmust, hogy szárnyalj. Omlett, serpenyőben ropog, pörget, spatulát, zöldség, sajt, bármi, amit csak imádsz. Ebben a reggeli táncban mindenki talál magának helyet. A finomságokkal mindenkit elvarázsolhatunk itt és most. Kevert, kavar, figyeld, ahogy bírod. Ebben a konyhában igazi élményt kaphatsz, így hirtelen egy fordulat, még egy fordulat, és kész is a mű. Az omlett tökéletes lesz, ahogy a lángok között ücsörögsz. Ahogy a lángok között ücsörögsz. Omlett, serpenyőben ropog, pörget, spatulát, zöldség, sajt, bármi, amit csak imádsz. Ebben a reggeli táncban mindenki talál magának helyet. A finomságokkal mindenkit elvarázsolhatunk itt és most. Kevert, kavar, figyeld, ahogy bírod. Ebben a konyhában igazi élményt kaphatsz így hirtelen. Egy fordulat, még egy fordulat, és kész is a mű. Az omlett tökéletes lesz, ahogy a lángok között ücsörögsz.